Üdvözlöm Önöket, sziasztok! Új tanév, új kihívások, de egy valami nem változik, az a jó hangulat. Kezdődjön hát a 2025-ös év megújult suliláza. Ez az a hely, ami nem csupán a tanulásról, hanem a rengeteg új élményről is szól. Tartsanak velünk az idei tanévben is. Ahojte, vítam vás. Nový školský rok je tu, prináša so sebou veľa nových víziev, ale jedna vec je tu stále rovnaká, dobrá nálada. Nech sa teda začne prvá obnovená školská horúška. Zostaňte s nami aj v roku 2025-2026. Mai adásunkban beszámolunk a hagyományos őszi élet és egészségvédelmi napról, valamint helyszíni tudósításra jelentkezünk a Nagyszombati City Arénából, a Tisztelet napja rendezvényről. V dnešnej relácii vám prinesieme reportáž z tradičného účelového cvičenia ochrana života a zdravia a takisto sa vám prihovoríme so živým vstupom z Trnavskej City Arény z podujatia Deň rešpektu. Ahojte, vítam vás. Účelové cvičenie ochrana života a zdravia je súčasťou školského vzdelávacieho programu. Do tohto dňa sa zapojili žiaci prvých trojročníkov. Patrik, aké úlohy ste museli tento deň splniť? Orientáciu na mape, vedomostný kvíz, test o zdravej výžive, hod granátom do cieľa a ako správne používať číslo 112, rozhovor. Aké informácie ste získali? Počas celého dňa sme plnili zaujímavé úlohy, ktoré nás nielen niečo nové naučili, ale aj nás zabavili. Matej, ako si sa cítil tento deň? Bolo to výborné, so spolužiakmi sme si vyšli do prírody, kde sme si zlepšili spoluprácu a zlepšili sme si vzťahy v triede. Ďakujem vám za rozhovor. Az élet és egészségvédelmi gyakorlat szerves részét képezi iskolánk oktatási-nevelési programjának. A mai nap eseményeivel iskolánk első 3 évfolyama csatlakozott be. Tiffany, milyen feladatokat kellett megoldanotok? A mai napot úgy kezdtük, hogy megkapta összes osztály a térképet, amellyel tájékozódhattunk. Összes helyen voltak ilyen programjaink, az első helyen kaptunk ilyen egészséges tesztet, amelyet így be kellett töltenünk. A következő helyen volt, hogy a 112-es segélyhívószámmal hogy kell tájékozódni, hogy kell felhívni, és gránáttal való dobást is tapasztalhattunk, meg tudáspróbánk is volt. Köszönöm. Zsófi, hasznosak találtad a megszerzett információkat? A mai nap folyamán különböző érdekes feladatokat kellett megoldanunk, amik egyrészt szórakoztatóak voltak, és sok új dolgot tanultunk a feladatok által, és azt gondolom, hogy ezek a feladatok és programok segítik azt, hogy a tanulást érdekesebbé tudjuk tenni. Köszönöm. Árni, hogy érezted magad a mai nap folyamán? Nagyon kellemes volt ezt a napot a természetben tölteni, és egy kicsit kikapcsolódni. Köszönöm szépen. Way
Falling too fast to prepare for this. Tripping in the world could be dangerous. Everybody circling as vultures. Negative. A nagyszombati Anton Balatyinszky stadionból jelentkezünk a Tisztelet és Sport napjáról. Ez Szlovákiában a legnagyobb jótékonysági rendezvény, amely a sporttal összekapcsolódik. Célja felhívni a figyelmet az iskolában történő gyűlölet ellen, és emellett tudatni a diákokkal, hogy nincsenek egyedül. A mai programok legfontosabb része egy Csehország és Szlovákia között lejátszott barátságos mérkőzés. Ahojte, nachádzame sa na štadióne Antona Balatyinského v Trnave. Práve dnes sa tu koná najväčšie športovo-charitatívne podujatie na Slovensku, Deň rešpektu a športu. Súčasťou dnešného programu je aj československý exibičný futbalový zápas legend. Ako vidíte, nálada je fantastická. Šport, radosť a rešpekt dnes v Trnave hrajú hlavnú rolu. Hanging on to the visual, I wanna be invisible. Looking at my years like I'm martyrdom. Everybody needs to be a part of them. Never be enough on the prodigal son. I was born to run, I was born for this. Whip, whip, run me like a racehorse. Pull me like a ripcord. Break me down and build me up. I wanna be the slip, slip. Word up on your lip, lip. Rather that you rip, rip. Break me down and build me up. Whatever it takes. 'Cause I love the adrenaline in my veins. I do whatever it takes. 'Cause I love how it feels when I break the chains. Whatever it takes. Yeah, take me to the top. I'm ready for whatever it takes. 'Cause I love the adrenaline in my veins. I do what it takes. Hypocritical, egotistical. Don't wanna be the parenthetical, hypothetical. Working on to something that I'm proud of. Out of the box and epoxy to the world and the vision we've lost. I'm an apostrophe. I'm just a symbol to remind you that there's more to see. I'm just a product of the system of catastrophe, and yet a masterpiece. And yet I'm half diseased, and when I am deceased, at least I go down to the grave and die happily. Leave the body of my soul to be a part of me. I do what it takes. Whatever it takes. 'Cause I love the adrenaline in my veins. I do whatever it takes. 'Cause I love how it feels when I break the chains. Whatever it takes. Yeah, take me to the top. I'm ready for whatever it takes. 'Cause I love the adrenaline in my Mai adásunk ezennel véget ért, Lúčia sa s vami Adam. és Timi.